Sziasztok, Áron vagyok, és ebben a videóban azt fogom nektek bemutatni, hogy hogyan néz ki egy Deje 5.1 SLG Pro B akkumulátor, egy modul. Gyakorlatilag itt láthatjátok a modult kikészítve az asztalon. Kicsit menjünk végig azon, hogy mit látunk még. Ugye van neki két oldalt, két ilyen fém foggantyúja, ami arra való, hogy ha ugye kibírjátok emelni a dobozból, és hogyha már kiemeltétek, akkor tudjátok mozgatni, mert azért ez nem olyan könnyű, ez az aksipak. Egy ember éppen elbírja, de egyébként jobb ketten mozgatni. Akkor itt ugye balról jobbra haladva láthatjuk, hogy vannak először is negatív csatlakozóink. Ugye a felső van arra, hogy az inverterből elkábelezzünk ide, az alsó pedig a következő aksi modulhoz köthető. Van egy száraz kontakt lehetőségünk, ezt nem szoktuk használni általában, de van erre is lehetőség, hogy valamilyen száraz kontaktos visszajelzést használjatok. Van egy in adatkábel bemeneti portunk, amikor az akkumulátorokat egymással összekapcsoljátok, több modult, akkor mindig a fölötte lévőnek az out portjáról, ami egyel jobbra van, az alatta lévőnek az in portjába kell belecsatlakozni, ez fontos, mert különben nem fog működni az adatkommunikáció. Jó, a következő a PCS portunk, ugye ide a Power Conversion System, gyakorlatilag ezt kell a BMS portjához csatlakoztatni az inverternek, a Master Battery modulnál, de ebbe majd belemegyünk még részletesebben egy külön videóban. Tehát ez a BMS-sel való adatkapcsolatra szolgál. Van egy direkt USB portunk, hogyha helyszínen szeretnénk laptoppal debugolni az akkumulátorokat valamilyen hiba miatt. No, vannak visszajelző ledjeink, alapvetően ugye a futás, illetve hiba, illetve az akkumulátor töltöttségének a kijelzésére is. Nyilván itt balról jobbra minél több LED világít, ugye annál magasabb százalékosan az akkumulátornak a töltöttsége. Van egy kis on-off gombunk, amivel könnyen, egyszerűen tudjuk ki- és bekapcsolni az akkumulátort, illetve a teljes leválasztáshoz van egy DC kis megszakítónk, amivel szintén tudunk ugye kapcsolni, illetve van egy kis csavaros lehetőségünk az EPH-nak a csatlakoztatására. Jó, tehát így néz ki egy darab Deje SLG 5.1 Pro B akkumulátormodul.